Nagyon szeretettel köszöntök mindenkit, aki eljött és megtisztelt azzal, hogy meghallgatja ezt az előadást, és köszöntöm azokat is, akik az interneten követnek minket online nyomon. Egy viszonylag egyszerű, de mégis összetett előadás témakörében. Amikor is azt próbálom elmondani lehetőség szerint nagyon gyorsan és összefoglalva, és csak slágvortokban, hogy milyen tevékenységek és milyen tevékenység elemek szükségesek ahhoz, hogy valaki hatékonyan és tényleg eredményesen tudjon értékesíteni az interneten, és itt az értékesítéssel nagyon fontos hangsúly van. Majd egy másik előadás témája lehet az, hogy mi történik abban az esetben, amikor nem értékesítünk, csak bemutatunk, saját magunkat próbáljuk meg bemutatni, ismerté tenni, vagy csak hobbi szinten szeretnénk használni a netet, hogy egy picit más stratégiák és eszközök szükségesek ahhoz, hogy hatékonyak legyünk. Itt most az értékesítés központból és értékesítésre fókuszálva próbálom megmutatni, hogy milyen lépéseket kell, vagy kellene tenni. Nagyon pici elnézést fogok majd kérni, mert a diáknak a tetején úgy tűnik, hogy az megszűnt, úgyhogy azt majd emlékezetül próbálom meg összehozni. Nagyon gyors bevezetés, ennek az előadásnak az anyaga nagyon-nagyon sok saját és nagyon-nagyon sok partnercégnek a internetes értékesítési tevékenységén alapszik, és nagyon nagy mértékben támaszkodik azokra a tapasztalatokra és ismeretekre, amik folyamatosan szinte dőlnek az interneten befelé, elsősorban az amerikai tapasztalatokat felhasználva és bemutatva. Tetszik, nem tetszik, ennek az iparágnak a központja és a gyökere, a szülőhazája jelen pillanatban is az amerikai kontinens északi fele, és nagyon-nagyon sok online marketing stratégia és eszköz érkezik onnan, és nagyon sok esetben történik az, hogy az ott kipróbált dolgokat próbálják adaptálni más országok, más piacainak a helyzeteire is. Azt tudni kell, hogy pont ezért, mert folyamatosan napról napra új tanulmányok, új információk, új letesztelt technikák érkeznek, és lehet őket megismerni. Ezért azt tudjuk mondani, hogy olyat, hogy valaki az online marketinget így fogja magát és megtanulja, az gyakorlatilag nem lehet megvalósítani. Szerintem picit túlzással már az is elképzelhető, hogy mire ennek az előadásnak a végére érek, már bizonyos megállapítások nem is biztos, hogy igazak, mert közben megváltoznak a dolgok. Szóval ez egy nagyon dinamikus valami. Az minden esetben igaz, hogy vannak olyan közvetítői ennek a mondjuk úgy, hogy szakmának, akik bizonyítottak és nagyon jó eredményeket értek el az online marketingben. Közülük most egy nevet említenik meg, pont azért, hogy a plazitálás arányra se érhessen. Rick Sheffren, akinek az ábráit használni is fogom egy picit átalakított és más formában, de az átláthatóság kedvéért használom az ő anyagait, mert nekem például nagyon tetszik, és hát van valaki másnak is tetszeni fog. Valószínűleg nem meglepőek ezek az ábrák, ez az internetes forgalom és internetes értékesítésnek a diagramjait mutatja. Nagyon sok helyen találkozhatunk ilyen számokkal. A számok egyébként sok esetben nem teljesen relevánsak egymással, mert az értékesítésnek a bizonyos elemeit nagyon nehéz mérni, és nagyon sok esetben csak mintákon való mérés az, ami segít ebben a dologban. De ami igazán érdekes, és amiért ezt a diát hirdettem, az az, hogy hogyan alakul az internetes értékesítés globálisan, és hogyan alakul világszinten, és hogyan alakul Magyarországon. Ami érdekes belőle, és elgondolkodható és nekünk használatra érdemes az, hogy a két ábrának és a diagramnak az alapja pontosan ugyanaz. Annyi a különbség, hogy most nem látszik teljesen pontosan, de az a különbség, hogy körülbelül másfél-két éves eltolódások vannak a trendekben, amiből azt következik, hogy itt Magyarország nekünk bizonyos szempontból könnyű dolgunk van, mert egyszerűen meg kell nézni, hogy milyen trendek vannak pillanatnyilag mondjuk az USA-ban vagy Nyugat-Európában, és akkor elég jó pontossággal meg tudjuk tudni mondani, hogy milyenek lesznek nálunk másfél-két év múlva. Az internetnek óriási előnye még mindig, de hozzá kell tennem zárójelbe, hogy egyre kevésbé, hogy egy nagyon demokratikus fórum. Egy nagyon demokratikus platform arra, hogy a kis cégek és a nagy cégek egyszerre egy helyen
tudjanak egymással versenyezni. Egy pályán vannak, és nagyon-nagyon sok olyan eszköz van, ahol a nagy tőkeerős, nagyon komoly marketingbüdzsével rendelkező cégek sem tudják anyagilag a nulladik pontnál már megverni a kis cégeket, mert nagyon sok olyan lehetőség van, amivel még mindig lehet versenyképesnek lenni, akár egy nagy multinacionális vállalattal is. És egy óriási előny, ami szintén a kis cégeknek egy nagy lehetőség, hiszen a nagy multiknak ez adott interneten kívül is, hogy gyakorlatilag nincsenek földrajzi korlátai, tehát Magyarországon előállított bármilyen terméket minden további nélkül egy pici szervezéssel a világ szinte bármilyen pontján lehet értékesíteni. Legalábbis elméletben. Amikor internetről beszélünk, és az internetes marketingről, akkor azt azért látni kell, hogy ugye egyrészt nagyon dinamikusan változik, másrészt pedig egy lényeges szempont, hogy az értékesítésnek a technikája is megváltoztak. Még csak néhány évvel ezelőtt is, mondjuk úgy 2005-6 környékén úgy nézett ki ez a dolog, hogy elég volt mondjuk egy honlap, meg egy blog, meg egy kicsit meghirdettük a dolgot. Ha nagyon profik voltunk, akkor keresőoptimalizálást is csináltunk, és ez elég jó százalékban és eséllyel adott végül sikert eredményül, tehát tudtunk értékesíteni. Ez azért volt, mert egyrészt az online felületeknek az összetettsége sokkal alacsonyabb volt, mint ma, másrészt pedig azért természetszerűleg, mert a verseny is sokkal kisebb volt. Aki egy picit foglalkozott ezzel korábban, azt tudja, hogy mondjuk 5 évvel ezelőtt Magyarországon nagyon pici, trükkös online technikákat használva óriási látogató számot tudott generálni, mert nem volt nagyon komoly és felkészült versenytársa. Tettem ide 2 képet, mert talán egy jó példa, hogy régen úgy nézett ki ez a dolog, hogy volt egy porszívóm, levettem a végéről ezt a szíves csövet, ezzel szőnyeggel lehet tisztítani, és csak a csövet használva a piacnak egy-egy pontjára oda tettem a porszívónak a végét, és ahol oda tettem, onnan szépen felhúzta az érdeklődőket, a vevőket, és végül árbevételt és eredményt tudtunk generálni viszonylag egyszerű módszerekkel. Ma ez megváltozni látszik, és talán egy picit jobban hasonlít egy forgószélre, amikor mondjuk egy fordító forgószélre, amikor azt tudom mondani, hogy a forgószélnek a teteje az egy óriási nagy területet fed le, és egy nagyon dinamikus mozgással és egy nagyon dinamikus tevékenységgel tudjuk elérni azt, hogy ebből az óriási területből, egy nagyon nagy merítésből végül egy pontban tudjunk értékesítési volument produkálni, vagy látogatószámot produkálni, vagy konverziókat produkálni. Ez egy strukturális váltás, és aki ezt az előadást hallgatja, az viszonylag kedvező pozícióban van ezzel kapcsolatban, mert ezt a strukturális váltást a hazai online értékesítés piacán viszonylag pici százalékban tették meg eddig, tehát aki itthon szeretne versenyezni, az nagyon jó eséllyel tud egy hurikán sebességével felvenni a versenyt egy országnak a teljesítményével. Most jön a darálós része tulajdonképpen az előadásnak. Én megpróbálom összeszedni azt, tehát igazándiból fejlődő, mert van ennek egy fejléce is, csak nem látszik, hogy milyen elemek szükségesek ahhoz, úgy mondom, hogy milyen minimális elemek szükségesek ahhoz, hogy az online értékesítésben, az internetes piacon és az internetes csatornán valamilyen komolyabb sikert képesek legyenek elérni. Az első az a marketing stratégiai tervezés, ami persze a hagyományos offline csatornákon is megvan. Nagyon sok átfedés van, tehát a korábbi előadásomon meg is említettem, hogy online marketing és hagyományos klasszikus offline marketing egymás nélkül nem értelmezhető két technika vagy tudomány, de mégis egy kicsit mások ugyanezek a technikák, amikor online értékesítésről beszélünk. Ebben a körben feladataink ugye természetszerűen a piacnak a meghatározása, a csoportnak a meghatározása, ami abban a szempontból egy picit más, mint a hagyományos technikán, hogy teljesen más mérési csatornákat tudunk alkalmazni és használni. Természetesen van terméktervezés, ami megint egy picit más, mert internetre optimalizált termékeket érdemes tervezni az értékesítési folyamat dinamikájának és lendületének fenntartása érdekében. Természetszerűleg piacszegmentálás, piackutatás,
terméksorozattervezés, és ami offline nincs, az a kulcsszókutatás. Későbbiekben ki fogok egy kicsit térni rá. Ez határozza meg azt, hogy az interneten különböző keresési feltételek és módszerek esetén gyakorlatilag bármilyen platformon milyen kulcsszavak azok, amelyekre szeretnénk, hogy a mi termékeinket megtalálják. A második nagyobb csoport, amit meg kell tennünk, ha meg tudjuk tennünk, az a hagyományos értelemben vett akvizíciós eljárások interneten való alkalmazását jelenti, amikor azt mondom, hogy nagy forgalmat és nagy látogatószámot úgy tudok generálni, hogyha a konkurenciával megküzdök, és ha kellő tőkeerőm van, akkor természetesen a legjobb módszer a konkurenciával való megküzdésnek a konkurencia megvásárlása. Interneten erre sokkal nagyobb lehetőség van egyébként, nagyon sok esetben, és sokkal kisebb tőkeerő is elég szokott lenni hozzá, tehát nem kell feltétlenül komplett cukorgyárakat megvásárolni, hanem kis honlapok esetén is tudunk már sikereket elérni. Ez a közvetlen konkurencia, a másik, ami az internetes értékesítésnek a volumenét azt fel tudja emelni, az, hogy nem csak a konkrét konkurenciát próbáljuk meg kisajátítani vagy legyőzni, hanem a kapcsolódó termékeket, az előtte-utána típusú termékeket, forgalmazó oldalakat is érdemes megnézni, legalábbis megvizsgálni, hogy tudunk-e valamilyen pozíciót szerezni azokon a doménneveken és honlapokon. Ugye itt számtalan lehetőség merülhet fel, tehát ha mondjuk én utazásokat értékesítek belföldön, akkor érdemes bőrönt forgalmazó oldalak terén is keresgélnem egy kicsit, vagy hogyha külföldi, akkor mondjuk repülőjegy értékesítési oldalak terén is, és a példákat nagyon-nagyon hosszan tudnám sorolni. És itt ebben a témakörben a termékvédjegyezés az, ami szintén fontos, pont azért, hogy az előbb felsorolt tevékenységekkel szemben mi képesek legyünk felvenni a küzdelmet a konkurenseinkkel. A következő nagy témakör az a jogi jellegű tevékenységeknek a köre, amiről szintén mondhatjuk, hogy offline térben hasonlóan működik, de megint hozzá kell tennünk, hogy online megint egy picit más. Tehát a gazdasági jog azért alapvetően ugyanaz, viszont azért vannak az online területnek specifikumai, akár az online működő cégeknek a hatókörét, működési területét és ennek a kettőnek, illetve székhelyét és ezeknek a területi szétválasztottságát vizsgálom, akkor ebből komoly jogi következmények következhetnek, amit kezelnünk kell. Szerzői jog, hagyományos értelemben is érdekes, de az interneten különösen, tehát csak gondoljanak bele, hogy hány éppen népszerű zeneszámért fizetnek a lemezboltokban, és mennyit töltenek le, és természetesen ez a problematika nem csak a zene esetében, hanem gyakorlatilag bármilyen termék, különösen az infotermékek esetében nagyon fontos kérdés. Adatvédelmi jog, nagyon népszerű téma, amikor az interneten dolgozunk, akkor nagyon sok esetben listákkal dolgozunk, és nagyon sok esetben regisztrált felhasználókkal dolgozunk, és éppen ezért figyelembe kell vennünk az adatvédelmi előírásokat, aminek egy picit bonyolultabbá teszi ezt a dolgot, hogy ezek azért mások és mások a különböző országokban, és hogy még egy kicsit tovább bonyolítsuk, szinte minden országban folyamatosan változnak, tehát ahogy Magyarországon is az elmúlt évben is megváltozott az ezzel kapcsolatos jogszabályi környezet, és eltér akár az Európai Unión belüli jogszabályi környezettől is. Hivatkoznék itt az opt-in meg opt-out jellegű feliratkozási különbségekre, tehát valahol az a szabály, hogy annak lehet csak hírlevelet küldeni, aki kifejezetten kéri a hírlevélküldést, valahol meg az a szabály, hogy annak lehet hírlevelet küldeni, aki nem tiltja ezt meg. Magyarországon egy kettős szabály van, tehát cégeknek például lehet hírlevelet küldeni, most nem megyek bele a részleteibe, a magánszemélyeknek viszont nem, tehát itt a kettő együtt működik, de ha nem csak Magyarországon dolgozunk, akkor tisztában kell lennünk azokkal a területeknek a szabályozási környezetével is, ahol értékesíteni szeretnénk. Adózással kapcsolatos jogi tevékenységek, itt szintén visszautalnék a korábbi állításomra. Nem ugyanott állítom elő a terméket, ahol értékesítem, de egyébként az értékesítési árbevétel ott jelentkezik, ahol a terméket állítom elő, de mégsem onnan vásárolnak. Különböző országokkal kapcsolatos
kereskedelem történik, ebből fakadóan áfa jogszabályokat kell figyelembe venni, és sorolhatnám. Tehát egy elég összetett témakört lehet felvázolni ezzel kapcsolatban is, de legalábbis az online ügyvédeknek nagyon jó lehetőséget teremt a saját piacuknak a megteremtésére. Szintén a jog körébe tartozik, amikor már a vásárlóimmal való jogi aktust szeretném előkészíteni, felhasználói feltételek, vevői, szállítói feltételek, amit online módon és egyébként nem a hagyományos módon aláírva kell tudnunk mindkét fél által elfogadtatnunk. És akkor a termékek. Itt kisebb a különbség az online és az offline elemek között, inkább a termékeknek az értékesítési módja válik el, amiért mégis feltettem ide őket, az az, hogy az én tapasztalatom szerint sem online, sem offline nem szokták használni Magyarországon a kis és középvállalkozások ezeket a lehetőségeket. Itt nincs is felsorolva mint, tehát a cross-sellingtől kezdve, tehát ez hosszan lehetne sorolni a termék akvizíciós palettát. Ami érdekes az internet szempontjából, illetve az internetes értékesítési szempontból az az, hogy viszonylag jól automatizálhatóan és kis emberi erőforrás felhasználásával lehet ezeket a termékköröket felállítani, és gyakorlatilag automatikus módon egymással párhuzamosan értékesíteni őket, illetve egymást kiegészítve értékesíteni őket. Még hagyományos kereskedelmi csatornákon, mondjuk egy boltban, ez egy viszonylag bonyolultabb folyamat, már csak abból adódóan is, hogy élő emberekkel kell egyeztetni és elérni ezt a vezetőségnek ezt a kérését. Most egy nagy témakör fog következni, a tartalmak, hiszen amikor azt mondjuk, hogy felállítok egy boltot a hagyományos értelemben, megvásárolom, kibérlem, berendezem, bútorokat teszek bele, felújítom, kifestem, dekorálom, ez ugyan az online térben nincs, ebben a módszerben, így a hagyományos tárgyasult formájában, viszont egy nagyon komoly másik feladatcsoport az viszont felmerül, és ez a tartalmaknak a kérdése. Ezt az energiát és ezt a munkát, amit egy bolt felállításában teszek a hagyományos értelemben, az interneten tartalmak készítésébe kell beletennem, azzal a különbséggel, hogy még egy bolt az jó pár évig jól el van úgy, ha már egyszer megcsináltuk. Az interneten ez nincs így, tehát ott folyamatosan fejlesztenem kell a tartalmakat, szinte napi szinten, és elég széles körben kell foglalkoznom a tartalmaknak a fejlesztésével. Az első körben a honlaptartalmakról beszélünk, ez ugye evidens, tehát online értékesíteni honlapok nélkül elég nehéz. Itt azért megkülönböztettem egy már közepesen is jól működő cégnek a felé támasztott elvárásokat, tehát egy imázs honlap, ami egy töltsér jelleggel képes az értékesítés felé terelni a látogatókat, egy értékesítési oldal, ami egy teljesen külön műfaj mindenféle szempontból, aminek a közvetlen célja, a konverziója az, hogy vásárlás történjen. SEO, tehát kereső optimalizálást célzó, külön elkészített tartalomoldalak, illetve más felületeken elhelyezett tartalmak, és különböző mikroszájtok, amik kapcsolatba kerülhetnek ugyan az értékesítési oldallal is, de más konverziós célt is fel tudunk állítani velük szemben. Csak zárójelben a konverzión értjük azt, amikor elérjük azt, ami a célunk a honlappal kapcsolatban. Tehát, hogyha azt akarjuk, hogy a honlapon eladjunk egy széket, akkor a konverzió, az értékesítés, a megrendelem gomb. Ha címeket szeretnénk gyűjteni, akkor a konverzió feliratkozás gomb. És csak zárójelben mondtam, mert valószínűleg sokat használom ezt a kifejezést. A tartalmak másik köre az hát így fordítottam, így írtam ki, hogy cikkek. Tehát azok a tartalmak, amit gyakorlatilag folyamatosan megállás nélkül generálni kell, hogyha egy organikus látogatói számot, vagy látogatószám emelkedést szeretnék elérni. Itt kiemeltem a hírlevéltartalmakat, PR-cikkeket, a social media bejegyzéseket, itt értjük a Facebook, Twitter, MySpace, stb. És társait, szakértői cikkek, blogbejegyzések. Lehet ezt folytatni, az szerint, hogy milyen platformokon szeretném elhelyezni ezeket a tartalmakat, de azt mondhatom, hogy ez az 5, ez már szinte kötelező akkor, hogyha
úgy akar valaki értékesíteni, hogy ő egyébként az értékesítéssel párhuzamosan szolgáltatni is szeretne, és úgy szeretne szolgáltatni, hogy magát, vagy cégét, vagy termékét a szakértői pozícióba szeretné helyezni. Tartalmak. E-könyvek, valós könyvek, külön körben kiemeltem. Az e-könyvek az lehet, hogy így furcsán hangzik, de azt mondom, hogy PDF, akkor már egy picit ismerősebb a kép. Tehát nagyon sok olyan tartalmat kell generálnunk az értékesítés folyamán, gyakorlatilag iparáktól függetlenül, amit letölthetővé kell tennünk, hagyományos papír alapon is nyomtathatóvá kell tennünk, a vásárló kezébe kell tudnunk tenni. Tipikusan ilyenek a termékbemutató anyagok, tananyagok, terméktájékoztatók, használt utasítások, és lehetne sorolni ezt a sort, de minden esetre, mint tartalmat el kell készíteni őket. Már csak az online felületre és az internetes felületekre jellemző, leginkább, bár már hagyományos értelemben is használják CD, MP3 egyéb formában, az audio tartalmak. Egyrészt kiemelném itt egy viszonylag feltörekvő ívet mutató kommunikációs csatornát, a podcasteknek a használatát, illetve a termékekhez társuló különböző tartalmakat, amit audio formában is szeretnénk elérni. Külön, de nem írtam ide, szeretném felhívni a figyelmet, hogy a B2B kapcsolatok esetében ez nagyon-nagyon lényeges és használható módszer tud lenni, tehát aki cégeknek és főleg cégvezetőknek akar értékesíteni, azoknak érdemes használni az audio tartalmakat, egész egyszerűen azért, mert ezek az audio tartalmak olyan tartalmak tudnak lenni, amikor akkor érik el a hatást, és akkor tudják felkelteni a figyelmet, amikor más típusú marketingeszköz viszonylag korlátozott számban éri a felhasználót. Tehát mondok egy példát, tehát letöltve egy podcastet a cégvezető be tudja tenni a dugóba, az autóba, a lejátszójába, és az autóban meg tudja hallgatni. Még mindig a tartalmaknál tartunk, a videótartalmak, ami gyakorlatilag robbanásszerűen tölti be jelen pillanatban az internet világát. Egész egyszerűen azért, mert jelen pillanatban az egyik leghatásosabb értékesítés támogató eszköz, aminek az egyik oka az a technikai fejlődés a hagyományos asztali számítógépek esetében, tehát könnyedén mindenféle különösebb gond nélkül tudunk videókat lejátszani. Természetesen elmondható a videókról, hogy egyszerre több érzékszerven keresztül képesek hatást kiváltani, illetve a harmadik nagyon fontos eleme, hogy amikor azt nézzük, hogy a videók hatékonysága és használata hogyan emelkedik, hogyan nő, akkor ez gyakorlatilag nagyon egybeesik azzal, hogy hogyan nő a mobil eszközök használata és a tablet eszközök használata. Tehát ezen a két új platformon a videóknak nagyon-nagyon komoly jelentősége van. Már azt tudjuk mondani, hogy felezi, akár harmadolja az értékesítés hatékonyságát, hogyha egyébként a terméket nem tudjuk képileg multimédiás eszközökkel is bemutatni. Következő a grafikai tartalmak, ugye természetesen az online felületekre értve ezt a dolgot. Bármilyen HTML felületet szeretnék megalkotni, bármilyen platformon, akkor azért be kell mutatni a cégnek az arculatát, jó esetben ez egységes arculatot jelent, és az egész felületet olyan módon kell tudnom megalkotni, hogy az a minőség hatását keltse, tehát magának a dizájnnak is a minőséget kell mutatnia, hiszen az online térben, interneten a honlapnak a minősége az egy az egyben vetül rá a terméknek a minőségére, tehát ebben a térben nagyon-nagyon nagy szerepe van annak, hogy milyen animációk, milyen képek, milyen grafikák, milyen képi elemek jelennek meg a honlapokon. A következő nagy fejezet az a listáknak a kérdése. Hagyományos térben is volt egy nagy boom a direct marketingnek a terén. Ez a nagy boom igazán nem csengett le, csak volt egy hullámvölgye neki. Ez a hullámvölgye akkor jelent meg, amikor
kiderült, hogy ezt a bizonyos DM tevékenységet nagyon-nagyon költséghatékonyan meg lehet csinálni elektronikusan, e-mailek formájában is. Ekkor a klasszikus postai DM egy kicsit visszaesett, de egyébként ez megváltozott, tehát újra a postai DM előtérbe kerül, most már kombinálva az e-mailes levelező listák használatával. Egész egyszerűen azért, pont ezért, mert a lista használata e-mailen keresztül egy rendkívül költséghatékony módszer, viszont éppen ezért sokan használják, és ezért nagyon-nagyon nagy a reklámzaj ezen a téren, tehát aki ebből a zajból szeretne kilépni, annak egyre inkább használnia kell a hagyományos postai, vagy kézi-kézbesítésű DM lehetőségeket. De minden esetre, amikor dolgozunk azon, hogy online értékesíteni tudjunk, akkor kell készítenünk listaépítési stratégiát, ami lehet egyszeri, kampányszerű, gyors címadatbázis növelés, lehet folyamatos, egy folyamatosan emelkedő adatbázis növelés, és ami nagyon-nagyon fontos, hogy folyamatos tesztelés és optimalizálás szükséges ahhoz, hogy ezek az eszközök hatékonyan tudjanak működni. A listához én már azért ide tettem az e-mail mellé a hagyományos postait is, mint emelkedő tendenciát, és az SMS-t, amiről egy kicsit megoszlanak a vélemények, hogy mennyire nyeri el a vevők tetszését, és mennyire lehet hatékony forma, de a felmérések és a kutatások azt mutatják, hogyha jól használjuk és jókor használjuk, arra amire való, akkor nagyon komoly vevői elégedettség emelkedés lehet elérni vele. Folyamatos tevékenység ezzel kapcsolatban a listáknak a menedzsmentje, tehát ez esetben sem igaz az, hogy egyszer megcsinálom és akkor tökéletesen működik. Amikor a listával kommunikálok, akkor új, érdekes, számára hasznos, szegmentált tartalmakkal kell folyamatosan, nem mondom, hogy elárasztani őt, de talán terhelni őt, olyan tartalmakkal, amit ő nem reklámként érzékel, hanem folyamatos tájékoztatásként és hasznos információként, és tapasztalatból tudom mondani, hogy ez egyik legnehezebb dolog úgy eladni egy terméket, hogy egyébként nem reklámokat adok hozzá, hanem hasznos, tartalmas információkat, ami organikus módon eredményezi rövid, közép vagy hosszú távon azt, hogy egyébként értékesítés is történhet ezzel kapcsolatban, és amikor ezt a listát menedzseljük, használjuk, a listára anyagokat küldünk, akkor folyamatosan figyelnünk kell, hogy milyen visszacsatolási lehetőségei vannak, és milyen optimalizálási lehetőségek vannak, hogyan tudjuk egyre inkább költséghatékonyabban működtetni ezeket a rendszereket. Áttértünk nem látszik a fejlészben, de a következő fázisra, amikor azt mondjuk, hogy már van egy nagyon jó tartalmunk, már megvannak a HTML felületeink, már megvan mindenféle alapkészültségünk ahhoz, hogy elkezdjünk értékesíteni. Ebben a pillanatban lesz nagyon fontos, és innentől kezdve az online értékesítési folyamatban mindig állandóan és visszatérően, hogy látogatókat generáljunk a honlapra. Tehát akármilyen jó a honlapunk, vagy bármilyen online platformunk, hogyha az ott nem nézi meg senki, vagy nem nézi meg kellő mennyiségű ember, akkor nem fogunk vele értékesíteni. És itt jön egy nagyon nehéz kérdés, hogy hogyan lehet ezt megtenni. Én elkezdtem összeszedni az alap feladatokat, amit ezzel kapcsolatban meg kell tenni. Az első a Magyarországon kevéssé használt, de egyébként nagy lehetőséget rejtő affiliate partneri kommunikáció. Ez úgy szokott fenn lenni magyar honlapokon, hogy partner program. Tehát amikor azt mondom, és kifejezetten online felületeken keresztül mondom azt, hogy értékesítő partnereket szeretnék bevonni, akiknek azt mondom, hogy átadok egy rendszert, egy szoftvert, egy terméket, és azt várom tőlük, hogy meghatározott jutalék ellenében értékesítsék ezt a terméket, jellemzően szintén online csatornákon keresztül. Ezt egyébként azért nem használják, mert egy viszonylag nehéz technika, de hogyha elkezdődik, vagy bejáratódik, akkor viszont nagyon hatékonyan tud működni. Azért nehéz technika, mert egy ilyen partnernek, affiliate partnernek gyakorlatilag értékesíteni kell azt, hogy ő legyen a partnerem. Tehát neki ugyanúgy be kell mutatni ennek az előnyeit,
be kell mutatni, hogy ez miért jó neki, kezelni kell a kifogásait, stb. Mint hogyha vevő lenne, csak itt nem terméket adok el neki, hanem egy ilyen partnerprogramot. Tehát éppen ezért ehhez fel kell építeni egy olyan rendszert, ami új partnereket generál, utána ezeket az új partnereket képzi, megtanítja őket, hogy hogyan lehet eladni az én termékeimet, és folyamatosan kommunikál velük. A következő nagy lépés és nagy kör, ezek a CPC hirdetések, ezek azok a hirdetések, amikor én azért fizetek a hirdetési felületet üzemeltető cégnek, hogyha valaki rákattint az én hirdetésemre, és megjelenik látogatóként az én mondjuk jellemzően honlapomon. Nagyon jó példa erre az AdWords, mint Magyarországon leginkább használt CPC jellegű hirdetési felület. De ugye az, hogy ezt hatékonyan tudjuk használni, ennek a legfontosabb eleme azon túl, hogy tudni kell finanszírozni, hogy nagyon jó minőségű hirdetési tartalmakat kell először gyártanom, mert azok fognak jó hatékonysággal működni ezeken a felületeken. Ez persze nem csak AdWords lehet, Magyarországon nagyon jól működik az eTarget, de a Bing, Yahoo, stb. Nagyon többféle ilyen hirdetési lehetőségeket lehet választani. Tartalomkészítési körbe tartozik még mindig a bannerek, képes hirdetések elkészítése. Külön szakma talán, hogy lehet egy mondjuk 120x260-as pixel méretben hatékony üzenetet közvetíteni egy honlap látogató számára. Viszont nagyon hatékony eszköz tud lenni, nem csak azért, mert látogatót generál, hanem azért is, mert vizuális felületként funkcionál azokon a helyeken, ahol el van helyezve. Tehát egy remek eszköz arra, hogyha valakinek az a célja, hogy brandet építsen, tehát a saját nevét megismertesse és folyamatosan forgassa, tehát kettős hatást lehet elérni vele. Zárójelben mondom, hogy a kattintás alapú hirdetések esetében is megvan ez a lehetőség, tehát aki AdWords-t használ, az tudja, hogy lehetősége van képes hirdetések elhelyezésére is. Értékesítő e-mailek, meg el kell készíteni gyakorlatilag, mint egy értékesítési oldalt, hogy mit fogok küldeni, hogyan kommunikálok a listámmal, mit küldök el neki. Feliratkozó felületek, formok, hogyan hozom be a listámra az embereket, hogyan győzöm meg őket arról, hogy érdemes feliratkozniuk, tehát az a taktika, hogy feliratkozás, kiteszek egy gombot és majd ő feliratkozik, ez most már nagyon-nagyon-nagyon pici százalékban működik csak. Tehát valamilyen konkrét előnyt kell nekem biztosítani ahhoz, hogy ő egyébként szeressen rákerülni az én listámra. És ami online esetben szinte mindig, az összes ilyen elemet többször folyamatosan tesztelnem kell, optimalizálni kell, új verziókat kell kipróbálnom, és egyre hatékonyabbá kell tennem ezeket a tartalmi elemeket. Hogyan tudok látogatókat generálni a honlapomra? Klasszikus a SEO, tehát kereső optimalizálás. Amikor azt akarom elérni, hogy a keresőben, mondjuk a Google-ben, hogyha beütöm az én termékemet, műanyag ablak, akkor én kerüljek a lista első helyére, hogy én árulom a műanyag ablakot. Azt kell erről tudni, hogy a kereső optimalizálás az internetes értékesítésben és a marketingben talán a legnagyobb tevékenységi terület volt. Óriási pénzek mozogtak ebben az iparágban, viszont most, ha hasonló tartalmú blogokat olvasunk, akkor arról lehet hallani, hogy a kereső optimalizálás talán a halálán van, vagy a halál közelében van. Ez egyszerűen azért van, mert bár mondjuk vegyük példának a Google-nek a kereső robotját, az, hogy kikerüljön az első helyre, az egy automatikus algoritmus alapján kerül meghatározásra, amit a Google nem hozott tulajdonképpen nyilvánosságra, de azért a nagyszámok törvénye szerint elég jól el lehetett találni, hogy milyen elemeket kell megcsinálni, akár on-page, akár off-page módszerekkel ahhoz, hogy mi a keresési listában előtérbe kerüljünk. Na most, miután a nagyszámok törvénye alapján ezt ki lehetett találni, ezért nagyon komoly cégek és nagyon komoly erőfeszítések történtek abba az irányba, hogy nem magával a tartalommal és a honlappal csak és kimondottan szeretnék a lista elejére kerülni, hanem egyszerűen olyan technikákat használva, akár kvázi legális vagy nem legális, a legálisat itt most a Google-nek a szabályzata értelmében használom ezt a kifejezést, tehát akár nem legális black hat technikákat használva megpróbálom befolyásolni ezt a keresési algoritmust,
és a keresők első helyeire kerülni. Na most ugye vannak ilyen népszerű dátumok, mint például március 15-ről tudjuk, hogy mi történt, meg szeptember 11-ről ugye tudjuk, hogy mi történt. A kereső optimalizálás világában ez a április 28, ugyanis ebben az évben április 28-án megváltozott a keresési algoritmus, és jelen pillanatban gyakorlatilag szinte senki nem tudja egészen pontosan megmondani azt, hogy hogyan működik. Azt már tudják, hogy hogyan nem működik, és azt már tudják, hogy a kifejezett linképítés, linkparkoknak az üzemeltetés, működtetése és a mesterségesen generált rámutató linkeknek a használata az most már gyakorlatilag tiltott, és ami még rosszabb ebből a szempontból, hogy büntetést is von maga után, ami a kereső esetében azt jelenti, hogy mondjuk az első helyről visszasorol a kereső mondjuk a 475 000. helyre, és ebből a szempontból ezen a csatornán megszűnik annak a honlapnak az értékesítési lehetőségei. Én azt mondom, hogy nem halt meg a kereső optimalizálás, csak sokkal inkább át fog menni abba az irányba, hogy nem linkeket kell építeni, hanem rengeteg tartalmat. De erről majd külön. A következő lehetőség a vírusprogramok. Ezt a 3 kis dobozt, ez gyakorlatilag majdnem mindegy milyen sorrendben raktam volna, tehát tehettem volna tetejére a gerilla programokat, a vírus meg alulra. Tulajdonképpen mindegy, ezek olyan programok és lehetőségek, amik megpróbálnak minket kivonni a hagyományos reklám és értékesítési összevetésből, és egy picit más kontextusban és más csatornákat használva teszik lehetővé, hogy mi látogatókat képesek legyünk generálni, és ha lehet olyan hatásokat elérve, amik erősítik saját magukat. Tehát, ha példát akarok mondani, volt egy klasszikus példája egyébként a Nestlének, amikor egy negatív vírus kampány indult el a honlapjuk ellen. Ezt majd külön majd a végén, ha érdekes, akkor elmesélem ezt a dolgot. De minden esetre vírus jellegű tartalmakkal és módszerekkel közel került ahhoz, hogy a Nestlé online felületét gyakorlatilag teljesen meg kelljen szüntetni, mert nem bírták kezelni tovább ezt a dolgot. De fordítva is igaz, tehát képesek vagyunk olyan vírus jellegű tartalmakat generálni, amik nagyon gyors hatást is képesek akár elérni, úgy, hogy a kezdeti lökés után különösebb erőforrást nem igényelnek. Az előbb beszéltem a linképítésről, ez kikerült a kereső optimalizálásnak a fő fókuszából, de azért továbbra is fontos dolog, tehát ez azon alapszik, hogy amikor a kereső robot szeretné az adott honlapnak az értékét meghatározni és hasznosságát meghatározni, akkor egy picit hasonlóképpen dolgozik, mint egy akadémiai disszertáció esetében dolgoznak. Tehát, hogyha egy akadémiai vagy doktori disszertáció nagyon sok más disszertáció, tanulmány, egyéb szakmai mű hivatkozik, abból arra lehet következtetni, hogy ez a mű, amire hivatkoznak, az egy értékes mű. Ugyanez a logikája ennek is, tehát hogyha nagyon sok link mutat mondjuk a mi honlapunkra, az azt jelenti, hogy a mi honlapunk értékes, hiszen egyébként minek linkelné be más ember. Tehát, hogyha mi nem kifejezetten magára a keresési, optimalizási szempontból létrehozott link generálásra akarunk ráállni, hanem tényleg lényeges és értelmes bejövő linkeket szeretnénk a honlapunkra építeni, vagy generálni, akkor ez egy hasznos tevékenység, ezt természetesen meg lehet vásárolni, minden további nélkül, ez egyfajta reklám. Másrészt el lehet helyezni, vagy el lehet helyeztetni, harmadrészt pedig különböző vendégtartalmakat lehet generálni különböző helyeken, amikor én készítek tartalmat, és mivel látjuk, hogy nagyon sok tartalom kell, ezért örülnek, ha valaki más elkészíti a tartalmat, de cserébe akkor én lehet, hogy tudok egy linket elhelyezni. Már hirdetési felületekről beszélünk, ugye az előbb szóba hozott a CPC hirdetések, tehát a kattintás alapú hirdetések. Itt ugye két alaptechnika van, az egyik a megjelenés alapú, a másik pedig a tényleges kattintásonként fizetett összeg alapú hirdetés. A magyar tapasztalatokat figyelembe véve jelen pillanatban ez a legegyszerűbben használható és a leghatékonyabb módszer. Egyszerűen azért, mert még mindig nagyon pici, nem pici, de még mindig viszonylag kicsi a verseny ezek között a hirdetések között. Na meg persze egyszerűek is. Szintén látogatót generálnak a blogok,
ráadásul jól használható és nem értékesítési jellegű felületekről beszélünk, tehát nem olyan lelki attitűddel érkezik a látogató egy blogra, hogy itt el akarnak neki adni valamit. Itt beszélhetünk a saját blogokról, de a vendégblogolásról is, tehát mikor más blogokon helyezek el különböző tartalmakat, természetesen praktikusan olyan blogokon, ahol az én célcsoportom mozog. A domain forgalomból adódó látogatógenerálás a következő nagy egység, amikor figyelem azt, hogy milyen domének forognak a piacon, tehát ugye egy domént nem újítanak meg, akkor az újra kikerül a piacra és meg lehet vásárolni. Ha figyelem és sehogy nem akar újra a piacra kerülni a domén, akkor tehetek lépéseket, hogy én akkor megvásárolom, ha meg lejár, akkor igazán vásárolom, csak lefoglalom. Nagyon nagy lehetőségek vannak benne, egy kicsit ilyen szerencse kérdése is, de nagyon-nagyon jó doménnevekhez lehet hozzájutni, gyakorlatilag néhány ezer forintos költséggel is akár, amik már önmagában is kereső optimalizási szempontból első oldalra vihetnek minket viszonylag kicsi erőfeszítéssel. RSS, ez az internet használóknak azért mond dolgot, videó, audio és szöveges tartalmak esetében, amikor hogy is fordítsam annak, aki igazán nem ismeri a felületet, amikor kvázi egy hírlevélre iratkozna fel valaki, de nem közvetlenül hírlevelet kap ő, hanem gyakorlatilag folyamatosan megkapja azokat az új tartalmakat, amit az adott felületen elhelyezésre kerülnek. Tehát nem kell visszajárogatnia neki megnézni, hogy került-e fel valamilyen új érdekes dolog, hanem egyszerűen erről egy értesítést kap, és ha érdekli, akkor fölmegy és meg fogja nézni. Elég dinamikusan fejlődő látogató generálási eszköz egyébként. Itt vannak a klasszikusok, banner hirdetések, előbb legyártottuk, most elhelyezzük, szintén lehet megjelenés alapú és kattintás alapú banner hirdetés, döntően egyébként megjelenés alapúak. Hogy miért, azt is most nem hozom szóba, mert lehet, hogy összeesküvés elmélet. A másik a social media, egy nagyon-nagyon dinamikusan fejlődő platform, tehát mondhatjuk azt, hogy aki ebből most kimaradt hirtelen, ebből a boomból, annak komoly hátránya lesz a későbbiekben, és hát a klasszikus, amikor közvetítőkön keresztül, továbbértékesítőkön keresztül, ha nagykereskedő vagyok, akkor kiskereskedőkön keresztül értékesítem ezt a terméket az online térben is. Ugye ez is lehet megjelenés alapú, amikor a közvetítőn gyakorlatilag egy reklámon fut, és ő a saját vásárlói számát adja el gyakorlatilag nekem úgy, hogy reklám lehetőséget biztosít, és lehet jutalékos alapú, ami értelemszerűen a termékértékesítés alapján kerül meghatározásra. Külön díját csináltam az affiliate program működéséről, mert nagyon komoly lehetőségnek tartom még mindig, még ha nagyon sok munkát is jelent, hiszen komoly tervezést igényel, szerződési, betanulási folyamatokat igényel, sok-sok affiliate partner megtalálását, felkutatását, meggyőzését igényli, és utána pedig folyamatos kapcsolattartást igényel velük, hiszen ők egy picikét olyanok, mint az én értékesítő alkalmazottaim, akiket nekem terelgetnem kell, meg segítenem kell, meg anyagokat kell nekik biztosítanom, érveket kell adnom ahhoz, hogy ők értékesíthessék az én termékemet. Következő nagy témakör, ami már nem a vendégek generálása, vagy látogatók generálásáról szól, hanem arról, hogy milyen eszközök, technikai és informatikai eszközök szükségesek ahhoz, hogy egy online értékesítési rendszert működtetni tudjak. Egyrészt ugye vannak a szoftveres típusú eszközök, a külső szoftverek ugye az egyszerűek, főleg a kicsi esetében ezek értékesítési szoftverek, hírlevélküldő szoftverek, számlázási szoftverek, honlap működtetéshez és üzemeltetéshez szükséges szoftverek, stb. És van egy másik kör, ami a saját fejlesztésű szoftvereket jelenti, hiszen ha valakinek van egy speciális terméke, és azt a speciális terméket szeretné az internet egyik nagy lehetőségét kihasználva értékesíteni, mégpedig azt, hogy az értékesítési folyamat maga a lehető legnagyobb mértékben automatizált lehessen, ahhoz nagyon sok esetben kell saját fejlesztésű szoftvereket
terveznie, fejlesztetnie, és utána ezeket a szoftvereket beüzemelni és optimalizálni, majd valószínűleg a megtérülését pedig kiszámolni. Nagy kör, hogy hogyan lehet egyébként a vevőket, ha már egyszer ott voltak, eljöttek, a szoftveresen én vevőt csináltam belőlük, akkor lehetőleg a legnagyobb értékben, vagy a legnagyobb árbevételt szem előtt tartva kihasználni a már megszerzett vevőben rejlő lehetőségeket, hogy én nagyon csúnyán mondjam. Tehát ugye ilyen alaptétel a marketingben, hogy a vevőt megszerezni az nagyon drága, megtartani, meg újra vevővé konvertálni az lényegesen olcsóbb tevékenység, ezért komoly figyelmet és energiákat érdemes ebbe fektetni. Ennek az egyik módja a vendég vagy vevő ajánlásoknak a rendszereinek a kialakítása, ami nem kifejezetten az adott vevőnek a újravevővé konvertálását jelenti, inkább a későbbi vevőknek a bizalomépítését szolgálja. Másrészt a bónusztermékek, az egyedi termékek, amit kifejezetten a már volt vevőim számára értékesítsek, hogy érezzék azt a speciális külön klubi jelleget, amit az én vevőim, hogy mondják ezt szépen, tehát azt a kiemelt szerepet, hogy milyen jó, hogyha az én vevőm, hiszen akkor különböző bónusz termékeket és különböző olyan extrákhoz juthat hozzá, amihez egy átlagos látogató, vagy egy most először vásárló nem. És ezen keresztül, illetve sok-sok-sok egyéb eszközön keresztül, ezt hadd tegyem hozzá, a fő cél az, hogy ezeket a vevőket visszatérő, újra-újra visszatérő vevőkké tegyük, mert ezt a folyamatot fenntartani, ezt a dinamikát fenntartani viszonylag kis költséggel meg lehet tenni, már persze, ha egyébként a termékem ugye jó. És itt van egy számítási lehetőség, amit figyelembe kell venni, és most, hogy olvasom, ez talán nem egy jó kifejezés, tehát a vevői élettartam esetében azt értem, hogy azon időszak alatt, amíg ő újra és újra vevőm lesz, összességében mekkora árbevételt tudok produkálni, tehát nem a tényleges életének a tartalmára gondolok itt. És amikor ezt nagyjából tudom számolni, vagy a korábbi tapasztalataim alapján meg tudom határozni, hogy ez az érték mekkora, akkor azt is tudom számolni, hogy mennyit érdemes költenem arra, hogy először vevő legyen, és amikor először vevő lesz, akkor mennyire tudom promotálni, vagy árcsökkentéssel dinamizálni az ő vevővé válását, annak tudatában, hogy később még mekkora árbevételt fogok realizálni, hogyha ő rendszeres vásárlóm marad. Itt ugye a gazdasági főiskolán talán az egyik legérdekesebb tevékenység, hogy mit is kell még csinálni egy online tevékenység folyamán. Ez a különböző pénzügyi jellegű feladatok és tevékenységek, ami nem közvetlenül a marketinghez tartozik természetesen, de mégis aki online értékesítés és online üzletben szeretne sikereket elérni, ezek fontos szempontok. Egyrészt a számlavezetés, amit megemlíteném egy picit más, mint hagyományos térben, mert nagyon sok olyan folyószámla felület van, például a PayPal, amikor nem a hagyományos banki csatornákat vagy banki lehetőségeket használom, hanem egy teljesen más virtuális térben lévő folyószámlavezetési lehetőséget használok ki, és ezzel kapcsolatban egy viszonylag bonyolult könyvelési folyamatot is kell folytatnom ahhoz, hogy Magyarországon az adóhivatal ebben ne találjon problémát. Ki kell alakítanom az online fizetési feltételeket, elsősorban kártya, de természetesen átutalás vagy elektronikus bankszámlák használata. El kell tudnom számolni az affiliate partnereimnek a tevékenységét, a jutalékait, lehetőség szerint nem kézzel, hanem valamilyen automatikus szoftveres támogatással. El kell tudnom számolni a közvetítők felé számolandó jutalékomat, ki kell alakítanom az oda-vissza számlázási feltételeket és rendszereket feléjük. Magát az értékesítést el kell számolnom pénzügyileg, ami nem tűnik annyira bonyolultnak, ha nem veszem figyelembe, hogy egyébként a világ bármilyen országába értékesíthetek, szinte bármilyen áfa feltételek mellett. Foglalkoznom kell a termékekhez kapcsolódó biztosításokhoz,
felelősségvállalásokkal kapcsolatos pénzügyi termékekkel. Külön kiemelném a követeléskezelést, ami nem könnyű interneten keresztül megoldani, tehát fontos feladat figyelni rá. Raktárkészletkezelés, amikor szintén értékesítek, egy automatikus rendszerben értékesítek jó esetben, tehát gyakorlatilag én csak látom, hogy jönnek a vevők, jönnek a vevők, de másik oldalon azt is tudnom kéne, hogy egyébként meg hogy fogy a raktárkészletem, különösen felhívnám fel kiáltójellel a figyelmet, hogyha én valamilyen dobozos terméket szeretnék értékesíteni, akkor elég jól figyelnem kell erre, főleg, hogyha azt is vállalom, hogy 2 napon belül kiszállítom, gondot jelenthet, ha egyébként nincs mit. És hát az adó kérdésében nem megyek bele, külön előadás témája lehetne. Milyen technikai, informatikai jellegű feladatok vannak mindezután? Szoftveresen fejlesztenem kell, fejlődnöm kell, saját szoftvereket üzemeltetnem, amint előbb említettem, és különböző új és újabb típusú szoftvereket kell beszereznem, hogyha akarom követni a trendeket és ezeknek a szoftvereknek a fejlődéseit. Magukat, a honlapokat, HTML tartalmakat, scripteket, kódokat karban kell tartanom és folyamatosan kezelnem kell. Hardverek napi karbantartása nem annyira ide tartozik, de aki egész nap online értékesítés egy gép előtt ül, az tudja, hogy milyen komoly gondot jelenthet, ha mondjuk elszáll egy transformátor a számítógépbe, vagy bármilyen eszköz. Technikai fejlődés lekövetése, ez egy elég komoly feladat egyébként, mert nagyon gyors ez a technikai fejlődés, másrészt pedig ki kell szemezgetnem a sok-sok-sok lehetőségből, hogy melyik az, amit érdemes használnom, és melyik az, amelyik egyébként később eredményt és árbevételt képes produkálni. Foglalkoznom kell a hardveres oldallal, és foglalkoznom kell a szoftveres oldallal. Ugyanez már nem a saját számítógépen, saját irodában, vagy akár ott is. Egy külön témakör az online értékesítés esetében a szervereknek a kérdése. Milyen volumenben, milyen mennyiségben, milyen látogatószámban szeretném használni ezeket a felületeket, saját szerver, dedikált szerver, tárhelyet akarok inkább bérelni, mikor érdemes átlépni egyikből a másikba, a másikból az egyikbe, melyik a legköltséghatékonyabb módszer, és amikor már ezt kiválasztottam, akkor is egy, hát ha nem is napi szintű, de azért egy rendszeres kapcsolattartást feltételez a rendszergazdával, vagy a szerverüzemeltetővel. Az optimalizás során most IT oldalról mondva, a 3 fő elem folyamatosan felszínen van, tehát az asztali számítógépen túl a mobil alkalmazásoknak a napra készen tartása, és a táblagépeken futó alkalmazásoknak a napra készen tartása, ami szintén folyamatos tevékenységet jelenthet. És akkor úgy nagyjából összefoglalva, hogy amiket így felsoroltam, az hogy néz ki. Tehát itt van egy valaki, önök közül valaki, aki szeretne online térben gazdaságilag hatékonyan pénzt termelni és a bankszámla egyenlegét növelni. A klasszikus esetben valamikor a legelején ez úgy működött, hogy akár egy 16 éves gimnazista is szépen leült éjszaka a számítógép elé, megalkotott valamilyen honlapot, csinált egy kis keresőoptimalizást, ezt-azt, és hát ha nem is viszonylag könnyen, de nem fehér holló mennyiségben váltak akár dollárban milliómossá ilyen kis rácok, akik ezt meg tudták oldani. És ez azért van, vagy volt, mert viszonylag kevés elemet kellett létrehozniuk ahhoz, hogy hatékonyan és sikeresen tudják ezt a tevékenységet működtetni, mert kicsi volt a verseny, és kicsi volt alacsony volt az összetettsége ennek a tevékenységnek. Most tehát ugye úgy néz ki, hogy ugye amiket felsoroltam, ezek voltak a diák, az alaptevékenységek. Az üzlet, a marketing, a jogi, a tartalom, a listák, tartalmi elemek, látogatók, affiliate, automatizálás,
vevők, pénzügyek, technikai jellegű. Ezek ugye a fő csoportok, amit muszáj. Tehát szinte bármelyiket veszem ki a rendszerből, ha nem is azonnal, de az egész rendszer képes összedőlni, és mindesetre fenntartható módon fejlődni nagyon kevéssé. Hogyha ki akarom pipálni azt, hogy ezek megvannak, akkor ezeket a tevékenységeket kell elvégeznem. Ezzel meg tudom oldani azt, hogy a sötét-zöld elemek meg tudjanak valósulni, és viszonylag kicsi kockázattal tudjam működtetni az üzletemet. De hogy ahhoz, hogy ezek egyébként hatékonyan is működjenek, ahhoz ezeket az elemeket kell még hozzátennem. Tehát úgy nagyjából ez az a felület, így az alja nem fér ki, tehát picit még van lefelé is. Ezeket a dolgokat kell mondjuk 2/3 arányban napi szinten működtetnem, felügyelnem, elemeznem, optimalizálnom, megváltoztatnom, újakat készítenem, stb. Amikor ezt az ábrát nézzük, akkor azt tudjuk mondani, hogy mi kell a hatékony online értékesítéshez. De hozzá kell tennem, hogy azt tudom mondani, hogy mi kellett. Ez a tábla igaz volt mondjuk 2010-ig nagyságrendileg. Talán Magyarországon még most is, meg még jövőre is, de úgy nagyjából ezt a táblát kezdi meghaladni az idő, és afelé mozdulnak el a trendek, hogy csak pusztán és önmagában online módon értékesíteni már szinte lehetetlen, tehát mellé kell tennünk ugyanennek az offline verzióját is, majd a kettő közötti átmeneteket szintén, és mindegyikhez ezt a teljes tartalmat kell meghatároznunk. Tehát azt tudjuk mondani, hogy még idén itthon még viszonylag jól elvegetálunk az első táblával, de úgy jövőre, vagy 2 év múlva már mind a 3-at csinálnunk kell. Tehát ez az a bizonyos ábra, ami azt jelzi, hogy 1 év múlva, aki online értékesítéssel szeretne foglalkozni, az napi szinten hány ilyen kis táblát szeretne kipipálni. Ugye mit lehet csinálni? Az első az, amit egyre többet látok, tehát megijed, vagy el se kezdi, mert nem tudja ezt a mennyiségű feladatot megcsinálni. Megpróbálta úgy, hogy csak néhány elemét csinálta meg, de akkor viszont azt látta, hogy nem működik. Tehát hát jött vevő, meg ilyesmi, de nem tudom eltartani belőle a cégemet, meg a családomat, vissza kellett mennem a boltba, stb. És levonta azt a konzekvenciát, hogy ez nem fog menni. A másik, az egy borzasztóan hatékony módszer, hogy napi szinten követni kell a folyamatokat, meg kell tanulni, hogy csinálják mások. Viszonylag kevés dolgot kell kitalálni saját magunk, mert szinte mindenre van példa. Hogy csinálják mások? Rá kell szállni azt a kis időt, ami ehhez szükséges, napi 18 órát, és meg lehet csinálni, akár egyedül is. A harmadik, és ez az a bizonyos pont, amivel talán most egy választóvízhez érünk, hogy elmúlt a 16 éves srácok éjszakai internetezési korszaka, amikor saját maguk meg tudták oldani ezt a teljes folyamatot, és aki ezt komolyan gondolja, az partneri együttműködéseket kell kialakítani a másokkal. Ugye ennek az első, talán legkézenfekvőbb módja az, hogy hát alvállalkozókat kell bevonni, illetve szakértőket kell bevonni ebbe a dologba, ami, hogyha finanszírozási oldalról nem jelent problémát, akkor az egyik legjobb megoldást nyújtja. De van egy másik, amikor különböző cégek, akik nem közvetlen konkurenciái feltétlenül egymásnak, hanem olyan cégek, akik a termék élettartalmai, a termékhez kapcsolódva különböző termékeket értékesítenek, és alkalmasak egyébként arra, hogy keresztmarketinget folytassanak egymással, ők közösen sokkal hatékonyabb módon fel tudják építeni azt a bizonyos rendszert, amit ott a legutolsó táblán láttunk. Én köszönöm a figyelmet, így remélem, hogy nem volt nagyon hadarós ez a dolog.